hogyan zajlott a kubai tértisztítás nálunk. Ugye már egy pici ízelítőt kaphattatok, a YouTube Shorts videóban már volt egy kis előzetes erről, de ugye volt ez az ásé, és elmondták a Luisék, hogy mit is jelent. Szóval a lényeg az, hogy voltak nálunk a barátaink, és csináltak nálunk egy tértisztítást, és erről mi csináltunk ilyen misztikus szertartásokat csinált, és nagyon sok hasznos információt is elmondott közbe, és ez nálunk történik, úgyhogy egy pici betekintést kaptok a mi terünkből, és fogadjátok szeretettel ezeket a csodákat, csomó itthon is hasznosítható tippeket, trükköket mondanak el, úgyhogy fogadjátok szeretettel, és hallgassátok nyitott szívvel és füllel. Puszi! Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges étellel, élettel, házon kívül és belül. Ácsé! A gyorúha vallásban acse azt jelenti, hogy Isten adásával. Azt is jelenti, hogy kapcsolódni a teremtő erőddel, kapcsolódni az istenekkel, a természettel, a természet isteneivel, kapcsolódni a hittel, a lélekkel és a szeretettel. Egyik reggel arra ébredtem, hogy na jó, akkor most megyek Kubába. És ahogy így ittam a kávét reggel, körbenéztem a lakásomba, és ilyen megdöbbenve láttam, hogy karibi hangulat van. Nem, mint hogyha nem tudtam volna, hogy úgy rendezem be, de azt így nem sejtettem, hogy tulajdonképpen a lelkem az készül erre az utazásra, és készült már régóta erre az utazásra, és úgy éreztem, hogy engem ott valami vár. Nagyon érdekes volt, mert ahogy eldöntöttem, hogy megyek Kubába, jött az az érzés, hogy engem érdekel Kuba spiritualitása. És elkezdtem ezután utána olvasni, és nagyon-nagyon keveset tudtam meg. Egyedül azt úgy sejteni véltem, hogy sok lehet a gyógynövény, és hogy ismerik az emberek a gyógynövényeket, mert azt tudtam, hogy nagyon kevés a gyógyszer Kubában, nem igazán jó most a gazdasági körülmények ott, elég nehéz az ottani embereknek most abban az országban élni, és nagyon kevés a gyógyszer, és igazság szerint már a 90-es évek eleje óta gyógyszerhiánnyal és mindenféle hiánnyal küzdenek, ezért ők amúgy megőrizték a hagyományokat, megőrizték a növények ismeretét, és ismerik a gyógynövényeket, de ez olyan szinten van, hogy például Havannában nincs olyan utca, ahol ne lakna egy füves néni, vagy egy füves bácsi, akihez lehet menni, meghűlés, vagy bármi, akár még komolyabb dolgok esetében is, igen, komolyabb dolgok esetében is lehet menni, és ne csomagolná azonnal össze a gyógynövényeket, és mondaná, hogy mit kezdj vele. Hát én magam is megbetegedtem Kubába, ugye hosszasan tartózkodtam kint fél évet, és hát ugye nem tudtam kikerülni, de tisztában voltam vele, hogy nem tudom az ottani vírusokat, baktériumokat, a szervezetem számára itt ismeretlenebb eredetű bacikat, és hát vittem ugyan gyógyszert, én felkészültem, de hogy nem igazán hatottak a magyar gyógyszerek, vagy az európai gyógyszerek nem igazán hatottak azokra a karibi vírusokra, amivel én ott találkoztam. Így Luis ment elég gyakran látogatta meg a füves nénit, aki tőlünk 3 házzal lakott, és mindig nagy lelkesen hozta haza zacskó számra a gyógynövényeket, és akkor volt, amit így beáztattunk, áztatni kellett, volt, amit forralni kellett, és akkor volt, hogy teát főztünk belőle, volt, hogy inhalálni kellett vele. Aztán mielőtt indultam, kutakodtam a spirituális dolgok iránt, érdekelt, hogy mennyire vannak spirituális hagyományai ennek az országnak. Azt gondoltam, hogy az elmúlt 60 év Castro és Che Guevara
forradalma óta eltelt 60 év alatt azért elég erősen lenyomták a vallásgyakorlást, és azért azzal is tisztában voltam, hogy a hittérítő spanyolok hát így nagyon erősen térítettek mindenkit a katolikus vallásra, de azt, amikor kimentem, mégse ezt tapasztaltam, mert a környező országok, mint például Mexikó, azzal ellentétben, ahol szinte mindenki katolikus, itt nem. Itt egy ősi hitet gyakorolnak, és egyre elterjedtebb, mióta Castro oldotta a vallásokkal, még a halála előtt, ahogy oldotta a vallásokkal kapcsolatos tilalmakat, úgy ez az ősi hit, a Yoruba, egyre erőteljesebben jelent meg, és nagyon-nagyon sok ember gyakorolja. Tulajdonképpen a gyökere a Yoruba, amit ők gyakorolnak, ők Szantériának nevezik. Nagyon érdekes az is, hogy hát ugye tudjuk nagyon jól, hogy ha valamit nagyon-nagyon tiltanak sok évig, vagy évtizedekig, vagy évszázadokig, mert hogy ide itt komoly évszázadokról beszélünk, le akarják nyomni, törni, és tűzzel, vassal égetni, akkor az ott a mélybe csak egyre jobban erősödik, egyre erőteljesebb lesz. Tehát ezeket nem lehet elnyomni, ez csak egy ilyen elképzelés, hogy lehetséges, mert egyszer majd megerősödve tör elő. Amikor készülöttem Kubába, akkor tudtam, hogy segítőre szükségem van. Nekem Luisra esett a választásom, nem azért, mert magyarul is beszélt, ez is egy fontos szempont volt, hanem mert spirituálisan nyitott, érdeklődik, sőt nem csak érdeklődik, hanem ő is a Szantériának a követője. És hát még akkor mindig nem sejtettem, hogy itt több is lesz közöttünk, de nagyon-nagyon Luisa, de nagyon-nagyon jó érzés volt, hogy valaki olyannal utazhatok, aki ebben jártas, és aki nyitott erre a világra. A tértisztítás kokuszdióból akkor javasoljunk, amikor furcsa dolgokat kezdenek megjelenni az otthonukban, például amikor rossz energiákat érzünk, rosszul tudunk aludni, amikor egy közelő álló rokonunk eltávolít tőlünk, amikor szakításokkor idején, és amikor a projekteink nem valósulnak jól, akkor javasoljuk ezt megcsinálni, ez a tisztítás, amelyik nagyon effektív, és bizalomban is itt minden rendben lesz. Tulajdonképpen a tértisztítás során az egyik legerőteljesebb, legspirituálisabb tisztító gyümölcsöt, a kókuszdiót használja. A kókuszdiónak megvan az a tulajdonsága, és ezt szerte a világban tudják a sámánok, hogy nagyon erősen magához tudja vonzani, ki tudja tisztítani a negatív energiákat, és nagyon alaposan képes megtisztítani az egész lakást, házat, az egész teret. Ráadásul a használata után, mikor ugye úgy zajlik a szertartás, hogy a sámán, a santero végiggörgeti a házban, a falak mentén, és így mindenhol a kókusz, de különösen a sarkokra nagyon nagy tekintettel, és közben pedig kéri a kókuszt, ahogy kéri a kókusznak a támogatását, és az ősök támogatását egy mantrával, közben pedig dohányt fúj ki, dohányfüstöt fúj ki. Ez nem arról van szó, hogy szivarozik közben, hanem arról, hogy a füsttel, a dohányfüsttel kapcsolatot teremt az ősökkel, az ősök szellemeivel, és kéri őket, hogy tisztítsák, támogassák abba, hogy tisztuljon a tér. Aztán a rum, ami
vagy a cukornát pálinka, az szintén a sámán időnként egy kortyot bevesz a szájába, és aztán pedig így kiköpi az oltárra. Ennek is megvan egy nagyon erős jelentése. Ez is tisztítás szolgálja. Egyébként az is egy nagyon nagy hagyomány Kubában, vagyis hát a Santero hívek, a Yoruba hívek között. Ezt így mindenhol látni, hogy mielőtt megisznak egy italt, kiöntenek egy picikét a földre. Ezt tulajdonképpen az ősöknek szánják, azt az egy kis csöppet, azt egy kortyot, azt az ősöknek adják. Aztán, amikor így ez megtörtént, és azt érzi a Santero, hogy most nagyon szépen kioldódott egy csomó minden, akkor fogja, vagy akár minden, fogja, kiviszi a ház ajtaja elé a kókuszt, ledobja a földre, és aztán a kókusz szétrobban. Na most a robbanásnak a hangja, az, hogy hány darabra tört, azok mindegy csomó mindent üzennek, beszélnek a Santero sámánhoz, és ahogy leesnek ezek a darabok, azoknak is nagyon nagy mondani valójuk van, mert nem mindegy, hogy hány darab esik úgy le, hogy a húsa van felfelé. Azt jelenti, csak ezeket kell. Nem a híja, hanem a belsejét, az a fontos. A szertartás közben, a tértisztító szertartás közben használ például tojáshéjport a Santero sámán. Na most a tojás az szintén egy olyan valami, ami nagyon nagy erős tisztításra képes. Egyébként az nem csak tértisztításra, hanem a test, az aura letisztítására. Mi nagyon sokat csináltuk ezt Luisszal. A Santerók Kubába úgy csinálják, hogy miután végiggörgetik a testet, tényleg a fej bubjától a lábúig, a kislábúig, közben mantráznak, és kérik a tojást, hogy szívja be a negatív dolgokat a testből. Kubában szilveszterkor csinálják. Szilveszterkor nagyon-nagyon sok családban, ez egy hagyomány, hogy megcsinálják ezt a tojástisztító szertartást. Aztán a Santero sámánok a tojásnak a héját ilyen összezúzzák, ilyen szinte mint a liszt, olyan por alakot kap, berakják ilyen kis tégelyekbe, és ezt a port is használják a tértisztításokon, például úgy, hogy bekenik a kókusznak a héját, hogy még erőteljesebb legyen az egész folyamat, és időnként kifújnak belőle, beleteszik a tenyerükbe, és fújnak egyet a térbe, ahol érzik, hogy erősebb elakadások vannak, és közben pedig végig mantráznak. Aztán hát nyilván a tüzet is használják, és a vizet is használják ez alatt a tisztító szertartás alatt. Úgyhogy egy gyönyörűségesen szép hagyomány, egy nagyon szép szertartás, ami rendkívül hatásos, olyan, mint hogyha így felfrissülne a tér, szinte így érezhető az egész téren a változás, és hát nem egyszer, nem kétszer, hanem nagyon sokszor ilyen nagy változások tudnak történni az egyén életébe, a család életébe, és ilyen elakadások tudnak kitisztulni. Mi is az a Yoruba hit, honnan érkezett a Karib-tenger legnagyobb szigetére, Kubába, és mikor? A 16. században, amikor a spanyoloknak kellett a munkaerő, ugye Kuba spanyol gyarmat volt, akkor Nigériából és Nyugat-Afrika területéről behurcoltak rengeteg sok embert, és azért, hogy a földeken dolgoztassák őket, ők voltak a rabszolgák, érkeztek láncokon, megfosztva a szabadságuktól, egy valamitől azonban nem tudták őket megfosztani. Ez a valami láthatatlanul utazott velük egy hajóban, ez pedig a hitük és a lelkük szabadsága.
Hozták magukkal ezt a több istenhitet, ezt a természet isteneiben való hitet. Nagyon sok istenben hisznek, a hegyek istenében, az utak istenében, az utak istene Elegva, a tenger istennőjében, Gyemaja, az édesvizek, a vízesések, amiből rengeteg sok van Kubába, istennőjébe, Osumba, aki a szerelem istennője, és egyébként a görög megfelelője az Vénusz istennő. Szóval nagyon sok ilyen istenük van, és ezekhez az istenekhez imádkoztak ők, és lenyomták ezt a vallást, és erőszakosan rákényszerítették őket a katolicizmusra. Tehát ők ezt őrizték, és őrizték a hagyományaikat is. Aztán, mikor egy kicsit lazult, ugye ez ilyen titkos dolog volt, de ez így szállt, a leszármazottaik aztán így vitték tovább ezeket a rituálékat, és így több száz évig is őrizték, és őrzik a mai napig is. Ugye az eredetét azt nem nagyon tudjuk, hogy ez így kb. Mikor, honnan, hova datálódik az, hogy ez a Yoruba hit kialakult. Nagy valószínűséggel jóval régibb, ősibb, nyilván mind a katolicizmus. És ezek a leszármazottak a mai napig is őrzik. Mondom, ez egy kicsit már átalakult, most így inkább Kubába Szantériáról beszélünk, de hogy tulajdonképpen mindennek a gyökere, ez a Yoruba, amit a rabszolgák annak idején behoztak Kubába. Kérlek, ha még nem tetted meg, akkor lájkold a videót, meg iratkozz fel, ebben támogatva a munkámat és a csatornát, illetve ebben te is hamarabb kapod meg a videókat. Köszönöm! Átsé!